2025-ös Agritechnika kiállításon került bemutatásra a Vigonnak az új generációs Varivél bálázója. A Varivél bálázó az 52-es szériát fogja leváltani idővel. Szélesített rendfelszedővel, 2,30 szélessége a rendfelszedőnek. Megnövelték a rotorátmérőjét, ezáltal a kamrának a töltése is gyorsabban történik. A hajtástánc le lett egyszerűsítve, hidrolikusan történik most már a bálatömörség, illetve a bála átmérőnek a változtatása. Légtelintett hevedereket kapott a bálázó, abból is a szélesebb kivitelt, ugye 4 darabot, illetve egyszerűsítették a hajtásláncot a gép oldalán. Opcióban rendelhető automata lánckenéssel, zsírzással, illetve egy helyre ki lettek gyűjtve a különböző zsírzószalak. Egyszerűbb karbantartani, egyszerűbb üzemeltetni.